Sziasztok! Megnézzük, hogy mi a helyzet a szeretett kedvessel, mit tudhatunk meg róla, mire vágyik ő, milyen gondolatai és érzései vannak irántatok, úgyhogy bele is kezdünk, és megnézzük, hogy mi a újság a szeretett kedvessel, mit lehet róla tudni, mi van vele. Mi van ezzel a szeretett kedvessel? Nagyon-nagyon vágyik egy találkozásra, nagyon-nagyon kétségbe van esve, hogy nem jön össze az a találkozás, de úgy látom, hogy ez nem igazán rajtatok múlik, vagy rajta múlik. Itt a középen az állandóság lapjával az nekem azt mutatja, hogy ő nem ugrott meg egy feladatot, és nem engedik meg neki. Egészen egyszerűen így működünk bizonyos esetekben, tehát ha úgy van megírva az élettervünk előre, mielőtt leszületünk, ugye mindenkinek van egy ilyenje, és úgy van megírva, hogy ebben az életben ezt a szintet biztosan meg szeretném ugrani, biztosan meg akarom fejlődni, akkor vannak berakva ilyen pontok, hogy addig kérlek, ne engedjetek tovább, amíg azt meg nem csinálom. És ezt így tudom elképzelni, vagy így tudom átadni, hogy ez körülbelül így van, így emberi nyelvre lefordítva, hogy ő most nem jöhet addig, ameddig ő meg nem fejlődik. Azt, amit most kell például a kukáért, ha ő neki most magába kell nézni, felelősséget kellene vállalni a saját életéért, a tetteiért, tehát hogy el kellene például ismerni, hogy amikor ezt meg ezt csináltam, akkor helytelenül viselkedtem a másikkal szembe, helytelenül viselkedtem a gyerekemmel, az akkori társammal szembe, és ő erre nem képes, amíg nem képes kimondani, addig őt mondjuk úgy, hogy mindenfélével sújtja az élet, például az, hogy nehéz munkahelyi körülmények közé teszik, vagy anyagilag történnek vele nehézségek, de lehetséges, hogy ott ahol él, ott lesz állandóan viták, veszekedések, és egészen addig, ameddig meg nem törik, ugye nagyon sokszor szoktam mondani, hogy megyünk le, egészen addig jönnek ezek a megpróbáltatások, ameddig le nem jutunk a gödör aljára, és egész egyszerűen csak azt mondjuk, hogy segíts Istenem. Tehát, hogy ő neki ez a megtörés pillanata, amikor neki ezt el kellene érni, hogy nem biztos, hogy azt kell mondani, hogy segíts Istenem, lehet, hogy ő neki már ott tart, hogy segítenének ők, mert ugye az az első lépés, hogy segítséget kér, a második pedig az, hogy utána be kellene ismerni, ha ő valami ilyet tett. És utána engedik tovább, hogyha az megtörténik, mert például az a következő lépéshez az a beismerés nagyon fontos. Ugyanis itt az látszik, hogy ő tele van reménnyel, mély reményekkel, úgy általában véve is, viszont láthatóan valami megakasztja. Na, megnézzük itt a betegséget. Betegséget, mit tudhatunk meg? Hát lehetséges, hogy újra és újra valamilyen anyagi problémák merülnek fel, és a vágyával kapcsolatosan, tehát olyan jellegű anyagi problémák, hogy nem tudja ő a saját vágyát megvalósítani, és ezt a vágyat mondjuk akadályozza tulajdonképpen. De ez pont arra rímel, amit az előbb mondtam, hogy ő neki van egy olyan szituáció, egy olyan
megugrandó feladat, amit ha nem csinál meg, addig jönnek ezek a feszítések, szorítások az élet részéről, mert nem lehet tovább mennie. Na, megnézzük még itt az állandóságot. Lehetséges, hogy egyeseknek azt a félelemmel teli magatartást, vagy a féltékeny kommunikációt kellene abba hagyni, vagy pedig magát azt, hogy ő állandóan fél kifejezni az ő véleményét. Tehát, hogy ez az, amit meg kellene ugrani. De mindenképpen valamiféle félelmet, amit lehet, hogy már többször el is mondott, többször hangosan is kimondott, és mégsem tudja megtenni. Én biztosan jártam így, azért tudom mondani, hogy évekkel, évtizedekkel ezelőtt kimondtam azokat a problémákat, amelyek engem akadályoztak, de nem értettem meg, hogy miről beszélnek. Tehát pedig én beszéltem, és nem értettem meg. Nem jutott el a tudatomig, hogy most én most azért mondom ezt ki szó szerint, mert ezzel lenne a dolgom. És ezt csak utólag jöttem rá, hogy ja, hát én már akkor elmondtam. Na hát így viselkedünk, és például ő is lehet így, hogy tudja, ő tudatában van, de nem billen át azon a ponton, amikor ő meg is értené, hogy édes Istenem, mit cselekedtem. Tehát amikor úgy valóban vállalja ez a valódi felelősségvállalás. Tehát amikor valóban elismerjük azt, hogy mit tettem. És ezért én nem vagyok rossz vagy jó, vagy semmi, egyszerűen csak ismerjük fel, itt ez a lényeg benne, mert utána aztán ebből tudunk tovább fejlődni és változni. És ő most egy ilyen szituációban van. Na, megnézzük akkor. Hát azt hiszem, hogy hozzá szeretne menni, mert ez van a kártya alján, de megkérdezzük, hogy tényleg? Szóval, hogy ez a szeretett kedves hogyan vélekedik, hogyan gondolkodik a nézőről, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatosan, milyen gondolatai vannak ennek a szeretett kedvesnek a nézővel kapcsolatban. Vannak, akiket fogva tart, rabul ejtett egy kapcsolat. Vagy egy meglévő, vagy egy múltbeli kapcsolat, de olyan, minthogyha annak a fogságában élné az életét, és hiába tudja ő a lelke mélyén, hogy lehetne, vagy lenne számára egy sokkal jobb lehetőség, egy sokkal jobb élet, egész egyszerűen pillanatnyilag ebben a fogságban van. Na, ez most így nagyon is harmonizál azzal, amit az előbb mondtam, hogy őt nem engedik tovább, mert nem tudja, amíg ott azt az előbbi felismerést nem teszi meg, nem vállalja a saját tetteiért a felelősséget például, akkor nem fogja tudni megélni ezt a sokkal jobb lehetőséget, mert ebben a fogságban maradna továbbra is, és például ez így érthető meg, hogy miért nem engedik tovább. És ezzel neked is rosszat tenne, hogyha ő jönne, mert akkor megint kapnál egy nagy pofont az élettől és az illetőtől, tehát ettől a személytől, miközben ő csak a karmikus feladatát kellene megoldja, de nem bírja, és nincs tudatában, és olyat csinálna, amit te nagyon nehezen élnél meg, és ezért állítják meg
Na, megnézzük még, mit tudhatunk meg itt a hamisságról. És a betegségről is, kérek szépen. Hát mérhetetlenül ragaszkodik ahhoz a régi, kiüresedett gondolatokhoz, tudja ő is, és nem bír átlépni rajta. És itt a betegségnél is az mutatkozik meg, ami az előbb is, hogy olyan erővel van benne ez a félelem, vagy ezek a féltékeny gondolatok egyeseknél, de legalábbis a félelmetes dolgok, ami a múltjához köti őt, hogy egyszerűen beleőrül néha ezekbe a gondolatokba. Például amikor az ikerlángok esetében tud ilyen nehéz, nagyon-nagyon nehéz szituáció létrejönni, amikor már sokszor próbálták megfejlődni ezeket a dolgokat, és nagyon találkoztam sokszor ilyen emberekkel is, ebben az inkarnációban is, aki azt mondta, hogy ja, akkor elengedem. Ennek ez az ára, hogy a következőben sokkal nehezebb lesz, és nagyon-nagyon fog szenvedni. Tehát én legalábbis a magam részéről úgy vagyok, hogy ha ebben az inkarnációban nekem valamit meg kell fejlődni, akkor legyen bármilyen nehéz, én állok elébe, mert látom, hogy mit kellett már eddig is megtennem, úgyhogy ha ezt még meg akarom fejelni azzal, hogy most akkor ebben feladom, akkor az valami kétségbejtő lenne, és akkor nem. De ő hasonlóan lehet, csak ő még nem jutott el idáig, hogy akkor úgy kérjen segítséget, hogy akkor mi az, amit most nekem meg kellene értenem, meg kellene fejlődnöm, hogy ehhez kérem az isteni támogatást, útmutatást, hogy mit kell nekem most tennem, mit kellene megértenem. És ez a kérdéssel, ha ilyen imában, vagy egyáltalán csak úgy a levegőben elmondott kérdéssel, nem befolyásoljuk a teremtői akaratot, hanem pontosan azt mondjuk, hogy akkor jöjjön akármi, elfogadom. Ja, és biztos, hogy nem olyan fog jönni, amit szeretni fogunk, és nála is látszik, hogy ezért nem úgy történnek a dolgok. Mert hogy biztos nem olyat kap, amit ő szeretne, és akkor hát várja a sült galambot, várja, hogy majd jön a jobb, de nem fog. Na most akkor megnézzük, hogy ez a szeretet kedves, hogyan érez a néző iránt, mit érez iránta, legalább ezt tudjuk, hogy hogyan érez ez a szeretett személy a néző iránt, milyen érzésekkel van ő, mit érez iránta. Mit érez az a szeretett személy a néző iránt? Nagyon-nagyon dühös, és lehetnek nagyon dühös kirohanásai is, vagy a múltban lehettek nagyon dühös kirohanásai magával kapcsolatosan, vagy veled kapcsolatosan, bár úgy érzi, hogy amit ő a múltban kapott, vagy amit átéltetek együtt, az ő neki egy teljesen új életminőséget hozott el, vagy egy teljesen új világot nyitott meg a számára. Na, nézzük itt a bosszúságot. Mi ez a bosszúság? No, hát az látszik, hogy
nagyon nehezen viseli a terheket. Nagyon nehezen viseli a terheket, és sokszor azon is gondolkodik, hogy a szerencse elpártolt tőle, veled kapcsolatosan, de máskor meg az is eszébe jut, hogy milyen nagyon szerencsés ő, hogy te vagy neki. Ez ilyen, azt látom, hogy hol olyan ez a személy. Na, még a sok pénzre kérnék szépen. Valahol tudja ő, hogy a kettőtök találkozása ez egy hatalmas értéket képvisel a számodra is, meg az ő számára is, és tudja ő, hogy te mire vágynál, de egyelőre ő úgy érzi, hogy annak nincsen realitása. Na és akkor itt megint visszakapcsolok oda az elejére, hogy ő még nem érte el azt a szintet, hogy ő képes lenne tulajdonképpen saját magát megreformálni és átlépni azt a határt, ahol erre lehetősége lenne. Mindenképpen te egy nagyon nagy ösztönzés vagy a számára, nagyon értékesnek tart, nagyon újat mutattál meg, de pillanatnyilag ő túlságosan még a fejében van, túlságosan fejből akarja megélni az életét, és nem engedi meg azt, hogy ő a lelkével kapcsolódjon. És itt most akkor az jutott eszembe, hogy az elengedés élő bejelentkezéseken ott is minden egyes alkalommal kihangsúlyozom, hogy nagyon szuper jó az egónk létezése, mert nélküle nem lehetnénk, és minden ilyen mondat, hogy nincs szükség az egóra, meg hogy meg kell haladni, meg túljutni rajta, az nagyon káros hozzáállás. Viszont jó lenne, hogyha ő is megtalálna azt a harmonikus egyensúlyt az ego és a lélek között. Ez lenne a cél, ez a mindennek a gátja, hogyha nem találjuk meg ezt az egyensúlyt, akkor ilyen szituációkba tudunk keveredni, és nem jutunk előbbre, hiába szeretnénk. Megnézzük akkor egyébként, hogy hogyan is folytatódik ez a kettőtök kapcsolódása, mire számíthat a néző ettől a szeretett személytől a következő néhány napban, egy hétben, hogyan folytatódik a kettejük kapcsolata, mit tudhatunk meg róla, mi az, amit megtudhatunk, hogyan folytatódik, mire számíthat a néző ettől a személytől a következő néhány napban, egy hétben. Hát úgy látom, hogy ő továbbra is a saját múltját, a saját hozott mintáit figyeli, abban van elveszve, vagy abban lesz elveszve, amivel aztán nagyon sok belső küzdelmet is okoz magának, és itt megint ugye a párkapcsolati viták jelentkeznek. Na, nézzük még a utazást. Az utazást kérem. Lehetséges, hogy azt gondolja, hogy továbbra is az a legcélszerűbb, hogyha távol maradok tőled, mármint, hogy tőled a nézőtől, mert hogy itt nem lehet ezen változtatni. Na, nézzük még a bosszúságot.
Vannak emberek, mint ő is, akik olyan nagyon háttérbe tudják szorítani a valódi kívánságaikat, a vágyaikat, és azt mondják, hogy inkább lemondok mindenről, és majd jó szerencsére bízom a dolgokat, de pillanatnyilag ezzel vagyok elfoglalva. És itt nem tudok most olyan nagyon-nagyon szuper jó dolgokat mondani, mint az előző időszakban. Talán azért is, mert ő is érzi ezt a nyomást, amit most az égi energiák tesznek, illetve, mint ahogy a legelején kezdtem, tehát nem engedik tovább, és ennek a nyomását érzi ő. Nem engedik tovább addig, ameddig ő a felelősségvállalásában előbbre nem lép, és hiába vannak itt mindenféle gondolatok, vágyak, remények, egyszerűen neki nincs megengedve most ez. És ha azt gondoljuk, hogy ez pusztán csak annyi, hogy ő úgy dönt, hogy tesz nagy ívben arra, hogy neked mi a jó, akkor tulajdonképpen semmi más nem mondunk, mint amit én mondok, hogy nem hajlandó meghaladni a saját gondolatait, a saját egóját, a saját világát, és nem hajlandó előre lépni abban a dologban, a veled kapcsolatos, őt akadályozó dolgokban, vagyis ugyanoda jutottunk, hogy ő neki a belső világát kellene megváltoztatni. Úgyhogy pillanatnyilag ez látszik, de nem olyan rossz a helyzet, mint esetleg ezt hallani lehetne. Én itt sokkal, hát általában véve én sokkal pozitívabban állok ehhez az egészhez, mert érzékelem azt, hogy most az égi energiák mindenkit arra tolnak, hogy álljon már bele abba a feladatba, amiért született, álljon már bele a felelősségbe, álljon már bele a felelősségvállalásba, és nem mindenkinek azt jelenti a felelősségvállalása, hogy hagyjon ott egy kapcsolatot, hanem azt jelenti, hogy ismerje már fel a saját korlátait, a saját korábbi viselkedés mintáját, haladja meg. Úgyhogy ez látszik itt. Köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek újra és újra a videókat. Köszönöm a kommenteket. Azért javasolnám azt is, hogy amikor a női lélekről készítek videót, mivel nagyon sokan vagytok, akkor azt is érdemes megnézni, mert hogy nem csak ennek a szeretett személynek vannak hibái, hanem nekünk is, és ott sok olyanra világítok rá, vagy mondok el, ami hasznos lehet a néző számára is, és nem csak akkor, ha a férfi a néző, hanem ha a nő, akkor is, és ez nagyon fontos lenne. Tehát amit itt mondtam, hogy most mindenkire egyformán jön az égi nyomás, hogy változtatni és felelősséget vállalni, hát az ilyen típusú videókban pontosan ahhoz jönnek a gondolatok és üzenetek, hogy azon, hogy lehet változtatni. Köszönöm a kommenteket, köszönöm a megkereséseket is, és a leírásban megtaláljátok az elengedéshez, az elengedés bejelentkezéshez, élő közvetítéshez, a fájdalom és ragaszkodás elengedésének. Ingyenes lesz, csak regisztrálni kell, és a leírásban megtaláljátok a linket, mert hogy utólag is küldök e-mailt, és ehhez kell e-mail cím, ehhez nem elég itt a videó, mert hogy ez nem arról szól, hogy magától történnek a dolgok, hanem kérni kell, és a kérés, ez maga a regisztráció. Köszönöm mindannyiótoknak, és kívánom, hogy minden jól alakuljon az életetekben. Sziasztok!